Ez itt a Minecraft. Gondolom senkinek sem kell bemutatni, mert elég ismert játék. És ez itt a The Dwellers. Ez a horror mód szerintem az egyik legijesztőbb, de rávettem magamat, hogy kipróbáljam. Jó borzongást! És akkor hozzuk is létre a világot. Szerintem ez mehet Survivalben, és az legyen a neve, hogy The Dwellers V0.1. Szóval, ja, nézzük is meg. Hello? Haló? Mindegy, hát szerintem csak sem kezdjünk el túlélőzni egyet. Csak nem lesz semmi baj. Mi az a madárhang? Remélem nem fog semmi sem történni, ami ilyen para. De nagyon ilyen madárhangokat hallok innen. Mi ez, holló, vagy mi ez? Szerintem, amíg le nem megy az este, addig nagyon gyorsan egy menedéket keresnünk kell. De para. Eddig ez a horror mod engem meggyőzött arról, hogy ez az egyik, ha nem legparább horror mod. Jó, szedtünk 18 követ. Hogy néz ki? Raptoltam 2 kardot, mert hát ha eltörik az egyik, akkor legyen egy pótkardunk. Től még mindig nagyon megérdek. Esetleg valahol állatok. Nem madárra gondoltam, hanem rendes bárányra vagy valami. És olyan hangok vannak, mintha ilyen állatkertben lennék. Van szín. Nice. Remélem vas is lesz itt. Mert az ilyen helyeken általában Srácok, ez nem skriptelt. Komolyan mondom, ez nem skriptelt. Itt van a vas. Mondanom kellett, hogy az ilyen helyeken szokott lenni vas, és hát ha itt is lesz, kiítok egy blokkot, és ott a vas. Esetleg szerintem még egy falut meg kéne keresnünk. Ó, bánya. Nem rossz a bánya, de nem tudom, hogy lemenjünk ide. Tudjátok mi, srácok? Következő részben majd lemegyünk. Lefotóztam a koordinátáját, majd következő részben lemegyünk. Szerintem én ide nem megyek be. De azért köszi játék.
Kéne sütnöm kaját. Ez nem jó, hogy megy le a nap. Így megesztük a napleventében. És hát, találkozunk éjszaka. Kedves. Egy darab. Nem, szerintem egy darab így is jó. És szerintem kicsit beljebb jövök itt az erdőben, amit lehet, hogy nem kéne, de nem baj. Ez egy naturális generálódás. Nekem nem tűnik annak, hogy ez naturális lenne. De para így este a mod. Ami srácok, lehet, hogy rakok nektek majd a videóra egy ilyen fényt, egy kisebb fényt, mert én is alig látok valamit. Tehát szinte csak az utat látom. De azon kívül szinte semmit nem látok. Kéne nekem még egy bárány. Mondjuk megvan itt a megoldás. Hogy néz ki? Szerintem az egyik legjobb horror mod, amivel valaha játszottam. Aha, szerintem találtunk egy bányát. Pedig kinézetre egy nagyon nagyot, csak nem tudok lemenni. Esetleg egy állat, bárány valahol. Köszönöm szépen, játék! Raktam egy fákját, ide egy furnace-t, és nincsen fám. Hopp, nem akartam kiégetni. Nem baj. Extra világosság belefér. Na, aludjunk. Jó reggelt. Jó reggelt mindenkinek. Na. Kicsit erős. Kicsit erős ebben a módban a zombi. Na. Mindegy, innen folytatjuk, srácok. Ja.